fókuszban a kisvállalatok. Családi vállalkozások. Vállalkozások utódlása. Mi jellemzi az oktatás módszertanunkat? Gyakorlatorientált tudás, ennek az alkalmazni tudása, fenntarthatóság és felelősségteljes habitus, és végül önmagunk fejlesztése. A Budapest Lab vállalkozásfejlesztési iroda széleskörű támogatást nyújt a szakhallgatóinak. A képzés oktatóinak gerincét a vállalkozás és menedzsment tanszék oktatói adják. És tanítanak volt hallgatóink, akik már az üzleti életben bizonyítanak, de a képzés szakmai tartalmához akar többi tanszékkel is hozzájárulni. És persze tanszékünk szakmai programokkal is színesíti a képzést. Lehetőség nyílik bekapcsolódni vállalkozás kutatásainkba, vállalkozásmentorálást biztosítunk, és tanterven kívüli készségfejlesztő programokat kínálunk. Jelentkezz hozzánk!